A kiértékelést végző orvos ezt a kiértékelő felületet látja, ahol soronként egymás alatt az egymást követő mérések legfontosabb adatai jelennek meg. Fönt egy kis táblázatban az összes mért páciens adatának a egyes paramétereket jelző átlaga és szórása, illetve a mért páciens megfelelő paraméterének az átlaga és a szórása látszik. Itt kiválaszthatjuk bármelyik mért adatot, nyilván mindig a legfrissebbekre vagyunk kíváncsiak, ahol először is megjelenik az a pulzus hullámgörbe, amit annak idején, vagy a mérés idején a telefon képernyőjén is láthattunk. Ez tulajdonképpen a mért adat. Ennek a mért adatnak az első és a második deriváltja, tehát matematikai transformációja látszik, és itt jelennek meg azok a jellegzetes pontok, arányok, időbeli értékek, amelyből ezt a sok orvosilag fontos paramétert számítjuk a tudomány által elfogadott algoritmusok alapján. Ebből látja a kiértékelést végző orvos, hogy mennyire feszülnek az erek, milyen a szívfrekvencia, milyen a vér oxigenizáltsága, milyen terhelést kap a szív, milyen rövid és hosszú távú ilyen terhelési paraméterek vannak. Ha ezt végignézte az orvos, akkor átmegy a következő oldalra, ahol a szívfrekvencia variabilitás paramétereit fogja látni. Először ismét különböző grafikus feldolgozásban, ezek mind különböző rafinált statisztikai kiértékelése a szív működés variabilitásának, majd ezekből megint csak a tudomány által definiált algoritmusokkal képzett paramétereket van lehetősége az orvosnak végigkövetni. Ezek az értékek önmagukban és értékesek és izgalmasak lehetnek, de még izgalmasabb ezen paraméterek változását nyomon követni. Itt most a preeklampszia szempontjából egyik legizgalmasabb paraméter időbeli változását látjuk. Ennek a kismamának már több mint 30 mérése van. Látjuk, hogy ezek a paraméterek napról napra viszonylag jelentős változást mutatnak. Ha én az összes mérést egybe látom, akkor egyrészt azt is látom, hogy ez valóban egy milyen sávban mozognak, ugrálnak ezek az értékek, de ami ennél sokkal fontosabb, hogy azt vizsgáljam, hogy ezeknek az értékeknek van-e valamilyen trendje. Ezek az értékek mozdulnak-e valamerre. Ha nekem kevés mérési paraméterem lenne, mondjuk csak ez a vizsgálatom lenne, ez a vizsgálatom lenne, és ez a vizsgálatom lenne, akkor ebből a három értékből azt gondolhatnám, hogy itt egy nagyon ijesztően emelkedő trend van, tehát ez a kismama veszélyben van. Ha pedig ezt látnám, meg ezt látnám, akkor meg arra következtetnék, hogy nagyon jelentősen csökken ez az érték. Ha viszont minden paramétert látok, akkor azt a következtetést vonom le, hogy ugyan vannak kiugró értékek föl is le is, de mégis az átlaga vagy a trendje ennek az értéknek semmilyen ijesztő változást vagy trendet nem mutat.